napot kívánok, Sărătuna, doamnă, bună ziua! Aș vrea să vă propun să începem ședința programată pentru astăzi. Să megkérem Szakics István főjegyző urat, hogy a jelenlétet mutassa. Tisztelt elnök úr, tisztelt önkormányzati képviselő! A mai tanácsülésen 25 önkormányzati képviselő van jelen, amelyhez hozzáadódik elnök úr szavazati joggal. Lipszeszk hiányoznak Csáky Attila, Nagy József, Szőcs László, Tóth Zoltán és Varga Mihály Béla. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tekintettel arra, hogy 26 szavazati joggal rendelkező van jelen a 31-ből, következésképpen Kovászna megye tanácsának ülését megnyitom, amelyre nem csak a tanácsos hölgyek és urak, hanem intézményeink vezetői vannak jelen. Tehát amit előjáróban még el szerettem volna mondani azelőtt, amiatt bemutatom a költségvetés tervezetünket, az az, hogy 2024 a szolidaritás együttműködés éve háromszéken, hiszen meggyőződésünk, hogy különösen krízis helyzetben jobban oda kell figyelnünk egymásra. És egészen biztos, hogy egyetértünk abban, hogy olyan éveket érünk, amikor krízisek vannak. Van egy háború a szomszédunkban, tehát a biztonságunk, az emberek, a családok biztonsága az egyik legkérdésesebb és legfontosabb ügy, amire oda kell figyelnünk. Van egy gazdasági válság, ami a háborúba gyökerezik és onnan nőtt ki. Ilyen szempontból sokkal jobban oda kell figyelni a közpénz felhasználására, és kétségtelen, hogy van egy politikai, ha úgy tetszik, válság, és ezt körbe kell nézni ebbe az országba, elég csak az újságot elolvasni minden nap, és látjuk, hogy egész haotikus működés van, ami Bukarestet illeti. Tehát ha ebből a perspektívából nézzük, akkor mi azt, amit mi meg tudunk tenni, azt elsősorban az együttműködésre kell fókuszáljuk. Így is raktuk össze a költségvetésünket, amely tulajdonképpen az elmúlt időszak legnagyobb költségvetése. 107 millió eurót jelent, azt însemnând în jur de 107 milioane de euro, cel mai mare până acum. Dar o să vă arăt câteva cifre esențiale, adică așa o számok, dacă avem bugetul 107 milioane de euro, pentru investiții 44 de milioane, pentru funcționare 14, pentru solidaritate partea socială 13 milioane și pentru spitalul județean și în total pentru sistemul de sănătate 33 de milioane de euro. Így nézett ki a 21-22-23, cum v-am spus, bugetul treptat s-a mărit. Pentru investiții, tot așa, am reușit să mărim partea de investiții, mâncădeșă, funcționare, am reușit să scădem. Proporțional vorbesc, pentru că între timp, desigur, s-au mărit și salarii, dar vedeți că totuși proporțional, ca și procentaj, am reușit să scădem partea de funcționare. Pentru solidaritate socială am menținut, iar am ridicat puțin pe partea de dezvoltare și menținerea sistemului de sănătate. Dacă vedem în ansamblu, cum v-am spus, investiții pe gazaj 41, anul trecut a fost 33, pentru sănătate 32, anul trecut tot 32 a fost, deci la un buget mai mare am reușit să menținem procentajul. Desigur, am scăzut la partea de funcționare. Költségvetésünk ugye két részből áll, van a fejlesztés és a működés része. A működés részéből a legnagyobb százalék, a 44% a szociális hálóra biztosítjuk. Ebben nyilván nem csak a gyerekvédelmi és szociális igazgatóságnak benne, hanem más szociális tevékenység is. Például a tejkifli program és egyéb ehhez kapcsolódó intézkedés. Egyháza kultúra kérdése, kultúra, sprijinirea cultelor, plata salariilor pentru personalul neclerical, tot aici intră. Az előző évek költségvetései lejben, vagy 1000 lejben kifejezve, folyamatosan nőtt. Dacă vedem din 2008, avem un ritm de ridicare. În aceste perioade au fost sfârșitul la finanțările europene,
anul ăsta s-a mai lungit, mai avem un an până la terminarea programelor europene. Ez 2008-tól az elmúlt 16 év, amióta együtt dolgozunk a megyei tanácsban, gyakorlatilag így néz ki a megyei önkormányzat költségvetése. Kiugrók azok az időszakok, amikor az Európai Uniós pályázatok vége van. Itt ez egy kicsit kinyúlott, elsősorban a háború következménye miatt, nyilván nem csak nálunk, hanem az egész országban, még egy évvel ezért van ez a magasabb összeg. Főbb tevékenységi területek: út, híd, kórház, szociális védőháló, kultúra, vallás, sport, és nyilván az önkormányzat működése és fejlesztése, mint ahogy látszik, és ahogy említettem is, ahogy telnek az évek, egyre inkább nagyobb hangsúlyt tudunk fektetni, kevesebbet a működésre, és többet a kórházakra, útra, hídra, szociális hálóra. Európai Uniós pályázatunk 10 darab kellene legyen, nem tudom, 2, 4, 6, 8, 10. Tehát 10-re nőtt az Európai Uniós pályázataink száma, be fogunk ebből fejezni nyilván a sürgősségi osztályt, az idén a speciális iskola újjáépítését és a 2 nagy megyei útpályázatunkat, Erdővidék úthálózatának átalakítását. Egészen biztos, hát folytatjuk, mert tavaly kezdtük el a Mikó kastély felújítását, és most van közbeszerzés alatt a 2 utolsó pályázat, mind a 2 az oktatás, a megye vidéki oktatási intézményeit jelenti, hiszen a városiakat, azokat a városok pályázták meg, ezek csak a falvakról szólnak. Itt vannak kibontva még az Európai Uniós beruházások, tehát itt a kis fogaskerekek azok éppen most dolgoznak, ezt a 2-t már befejeztük. Nyilván azért hagytam itt a Székely Nemzeti Múzeumot, mert nagyon jó sikerült, és itt elmondom, hogy az elmúlt 15 év, amióta megyei önkormányzatnál dolgozom, ezt tekintem a szívemhez a legközelebb álló beruházásnak, felújításnak. Egy igazi gyöngyszemély, varázsoltuk vissza a régi gyöngyszemet. Așa cum v-am spus, deja o porțiune este terminată. Între Jutcovasna, Harghita, în proporție de 70% lucrarea este făcută. Eu nu vreau să prelungesc aici discursul de ce și cum am ajuns. Sunt și niște investitori sau niște firme, ca să formulez frumos, firme neserioase în portofoliu și tot așa și celălalt proiect european, peste 70% este gata și vom finaliza până în 2020, finele 2024 reabilitarea a 50 de kilometri de drum în regiunea Baraoltului. Vargyason a régihez hasonló hidat terveztettünk, nyilván az csak egy vashíd volt, ez egy beton és vashíd. Vánca Tibor kollégánk szinte napi rendszerességgel küldi a jelentésszámba menő fotókat erről a egyik szép megoldásról, hídról. Korszerű terepjárót kaptunk az országos rendszer keretén belül, hiszen a hegyi mentőközszolgálatunk egy országos rendszernek a része, ezt most januárban mutattuk be, és próbálták ki. Én még nem próbáltam ki, mert nem volt még akkora hó, de előbb-utóbb valahol sár is lesz, úgyhogy csak ki fogjuk próbálni. Arról azt hiszem, hogy most éppen nincsen kép, mert a tegnap érkezett meg, hamarosan átadjuk a tűzoltóknak, ők kértek egy Smurd mentőautót, amelyet gyakorlatilag tényleg egy nagyon egészséges együttműködéssel a Holz Industrie Schweighofer cég 80 000 eurós adományával, mi még hozzatettünk egy ugyanennyit, és egy 160 000 eurós mentőautót vásároltunk a tűzoltó egységünk számára. Surse guvernamentale, din care sunt, desigur, finanțate din programe europene și din programe naționale, PNDL și programul Angel Salini, ceea ce sunt bifate, am finalizat și juridic și faptic anul trecut, ceea ce sunt cu rotițe sunt în curs. Finalizarea juridică, faptică am făcut mai mult, dar juridică anul trecut.
hasonlóképpen, mint Vargyason, és ezt is a 20. század legelején építették a Nagyajtai hidat. Vashíd volt, de el volt repedve, hasadva, keskeny volt, nem bírta már a terhelést, ezért újraépítettük, kormányzati forrásból teljes új hidat építettünk. A két vashidat pedig Nagyajta és Vargyas községek igényének megfelelően ott hagytuk a közigazgatási egységben. De sigur Compania Națională de Investiții, cea mai mare investiție care se vede în strada Spitalului este construirea unui spital nou de boli pneumologice. Cu domnul ministru Cech am semnat acum un an jumate. Acum un an așa arăta încă groapa de pe strada Spitalului. Aici era încă o groapă cu 53 de piloane de 20 de metri din beton și acum așa arată. Deci, într-un an de zile au construit un spital de 3 etaje. Este o firmă foarte serioasă. Tot jár az látja, tehát tényleg egy év alatt felépítettek egy kórházat, nagyon jól dolgozott ez a cég, remélhetőleg az idei évben át is fogjuk ezt adni. Angel Salini, am terminat deja un proiect mic la Angelus. Urmează, am dat deja autorizarea de construcție la amândouă lucrări, plus ordinul de începere a lucrării. Eu cred că la începutul lunii martie se vor începe lucrările pe aceste tronsoane de drum. Asta este cel finalizat la Angelus, prin programul guvernamental Angel Salini. Sunt, desigur, și în derulare și alte programe guvernamentale, în primul rând la spital, prin Ministerul Sănătății, reabilitarea secției de boli interne și achiziționarea aparatură medicală a Spitalului Județean. Sunt și investiții proprii din bugetul nostru, așa cum am spus, achiziționarea unei ambulanțe SMURD pentru pompieri, mentőautóvásárlás, képtárfelújítás, PATG, vagyis területrendezési terv felújítása, családi otthonok építése Kézdivásárhelyen, Gelencén, împreună cu Fundația Serra România vom porni anul ăsta construirea 2 case de tip familial și alte, la drug test am dat noi acordul anul trecut, însă în noiembrie și decembrie au stopat, că nu puteam juridic să cumpărăm acele drug testuri pentru IPJ Covasna, dar acum, după ce am votat bugetul, vom trece și la cumpărarea acestor sisteme. Așa vor arăta cele 2 case de tip familiar de care vorbeam. Ez egy már felépült, hasonlóak lesznek egy Kézdivásárhelyen és egy Gelencén, gyakorlatilag 12 gyerek befogadására alkalmas. Erdővidéken befejezzük 50 km út építését, 10 km betonozott sánc, 10 km földsánc, több mint 1000 kapubejárat kialakítását, sok száz áteresz építését, mint ahogy említettem, mind a 2 Európai Uniós programunk 70%-on felül van. Așa arată de fapt acum pasul hatot, total refăcut, lărgit, modernizat. Erdővidék nem itt volt összekötve. Tehát valószínűleg nem mindenki tudja, de Erdővidék elsősorban a Vadastetőn volt összekötve, nyilván Bölön hídvég fele, és sokáig még a Mitácson keresztül is jártak Tusnád irányába. 1902-1903-ban építették azt az utat, amely a hatodon vezet keresztül, és 1971-72-ben volt az utolsó komolyabb beavatkozás, hiszen ott az Utász forrásnál van is egy emlékkő, ez 1971-72-es beavatkozás. Attól kezdve voltak persze kisebb javítások, de ilyen mértékű átalakítása annak az úthálózatnak 50 éve nem volt, most pedig teljesen kiszélesítve, betonozott sáncokkal ellátva, 2 helyenként 3 rétegű aszfalt réteggel teljesen újjáépítettük a 6. utat.
De falufejlesztési programok sorában az a cél, hogy élhető vidéket alakítsunk ki Háromszéken, hiszen a lakosság 55%-a vidékennél, 45% a városon, de a városi lakosság 80%-a napi rendszerességgel ezer szállal kötődik a városhoz. Și dacă până acum am avut program pentru cabinete medicale umane din mediul rural, de azi o să avem și program pentru cabinete medicale stomatologice din mediul rural. Vom avea de azi încă un program pentru cabinete medicale veterinare, pentru că nu am avut și sunt spații în domeniul public și sunt cabinete veterinare pe care vrem să ajutăm cu finanțări din partea Consiliului Județean, adică reabilitare. Tehát az a helyzet, hogy eddig 7 kisebb község volt, akik részt vettek egy ilyen kísérleti programba. Román kormány az idéntől ezt kiterjeszti. Kovászna megyében 19 iskola vesz ebben részt, ebből 18 vidéki iskola, de a 18 vidéki iskolából 17-ben nincs megfelelő étterem, felszerelés ahhoz, hogy ebédet tudjanak adni. Tehát értelemszerűen hiába jelentkeztek és hiába veszik fel, ha nem tudják végrehajtani. Éppen ezért egy későbbi tanácshatározat van a mai napi rendi pontok között, ami arról szól, hogy egyenként 25 000 lejt adunk, de nem többet, mint felét egy helyi beruházásnak, ahhoz, hogy kialakítsanak éttermet, vagy étkezőt, vagy konyhát a gyerekek számára, hogy tudják több mint 4700 gyerek esetében meleg ebédet felszolgálni minden iskolai nap. Mergem mai departe programul Cabinete Medicale din mediul, vidéki orvosi rendelők felújítása, felszerelése megy ez szintén tovább, tot așa și cămine culturale, culturotthonok felújítása, baze sportive, teren de joacă din mediul rural, biblioteci, iskolák, óvodák, grădinițe și școli din mediul rural. Programul After School, momentan sunt beneficiari 500 de copii. Este o colaborare între Biserica Reformată, prin Fundația Diaconia și autoritățile publice locale, cu Consiliul Județean. Primul Ghiozdan, până acum în 10 ani de zile, pentru toți copiii din județ în clasa pregătitoare, asta însemnând 23.200 de copii, am putut acorda un ajutor la începutul școlii, nu numai ghiozdan, ci și un ghiozdan plin. Remize, reabilitare, înzestrare, remize PSI și spații pentru tineret, un program nou din 2021 început, dar au beneficiat deja 9 comunități, 9 localități din județ. Mergem mai departe programul Culte, Sport și Servicii Sociale. Pentru culte anul ăsta 2 milioane de lei puteam acorda. Proiecte servicii sociale 1 milion de lei. Programe sportive sunt 2 tipuri, 200.000 de lei pentru programe mici, cu mici finanțări și o sumă mai mare conform legii sportului. Cultură, timp liber, sabatidu și cultură, în total 800.000 de lei, iar pentru tineret de la 150.000 de lei conform cerinței asociațiilor de tineret din județ, Comitatus, am mărit la 200.000 de lei, deci asta înseamnă 33% mărire. Așa mărire nu a fost nicăieri. Laptele, cornul și mărul, 5.773 de lei. Este un program european derulat de Guvernul României prin consilii județene, iar avem în sistemul nostru de protecție a copiilor 840 de copii momentan în diferite locații și spații. Din nefericire, numărul persoanelor cu dizabilități din an ce trece se mărește. Sunt 2 tipuri de activități. Avem și un centru pentru persoane majore cu dizabilități, dar majoritatea din 6.800 de persoane sunt persoane cărui administrarea, deci
administrarea drepturilor lor se face de către instituțiile noastre. Fogyatékkal élő személy nem 6800 van a rendszerünkben, lényegesen kevesebb, viszont 6800 fogyatékkal élő felnőtt személy jogainak az érvényesítését a mi intézményeink végzik. 100 személy van ebben a pillanatban a Hídvégi Öregek Otthonában. Câteva evenimente importante care vor veni, Sepsibuk. Este și data, mai 23-24. 6. országos és nemzetközi kettes fogathajtóverseny, konkurs nacional și internațional de atelaje, Kürtösfest, ez is a 6. Ballonfest, csodálatos rendezvény. Concursul de părâncă și distilată din fructe. Nu putem să dezicem de acest konkurs. Igen, Jánó Mihály művészettörténészünk kapta a Magyar Kultúra Napján januárban a legrangosabb elismerést. Și ne continuăm activitatea. Köszönöm szépen, folytatjuk a munkát. Köszönöm szépen a figyelmet, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Așa arată într-un alt spectru de vedere bugetul nostru. Desigur, ați văzut cifrele în comisii de specialitate. Nyilván, hogy a számokat azokat a szakbizottságban látták, így néz ki egy másik szemszögből Kovászna megyei tanácsának és hozzátartozó intézményeknek a költségvetése. Intézményeket akkor fel is sorolom, tehát van a Személyi Nyilvántartó, Székelynemzeti Múzeum, 3 széktáncegyüttes, Művészeti és Népiskola, Művelődési Központ, a Hegyi Mentőközszolgálat, Fogolyán Kristóf Sürgősségi Kórház, Bot Péter Könyvtár, Speciális Iskola, Gyerekvédelmi és Szociális Igazgatóságunk, van egy kiválósági központ, és nyilván a saját szakaparátusunk. Vă întreb dacă sunt eventual întrebări de formulált. Van-e valakinek kérdése, észrevétele? Amennyiben nincs, akkor kérem támogassák szavazatot.